díszszőnyegen véget ér a mérkőzés. Technikai tussal kékben, Daniel Grigoriev, Oroszország. And the match with the winner is Daniel Grigoriev by technical superiority. Пары на Чексис. Pары na Чексис. Díszszőnyegre érkezik 77 kilóban, kötött fogásban, pirosban Ismail Varakoyev, Oroszország, ellenfele Alexandros Solovej, Moldávia. On the mat B, the next ready, 77 kilogram, Ismail Varakoyev, Russia. His opponent in blue, Alexandros Solovej, Moldavia. Challenge-re várunk az A-szőnyegen, és őrületes hajrá van a D-szőnyegen az üzbék-szerb mérkőzésen. Egyre vezet a szerb egyébként a D-szőnyegen. Challenge decision at A. Here, the red wrestler was blocked in danger with that 90 degrees and he was blocked by blue. So 2 points for blue is confirmed and the challenge is lost. Vesztes challenge az A-szőnyegen, a D pedig megfordította az üzbék mérkőzést. Utolsó perc következik. A szőnyegen véget ér, a találkozó győz kékben, Szergej Kutuzov, Oroszország. And the mat the winner is Sergei Kutuzov, Russia. A szőnyegre érkezik továbbra is 77 kilós kötött fogásban, pirosban Jamol Zsumavajev, Üzbegisztán, ellenfele kékben Aman, India. And the mat the next round is in red. Jamol Zhumavayev, Uzbekistan. His opponent in blue, Aman, representing India. Nagy fordítást látottunk a D-szőnyegen. A mérkőzés pontozással nyeri, pirosban Norko Nakibov, Üzbegisztán. And on mat the winner is Norko Nakibov, Uzbekistan. D-szőnyegre érkezik 77 kg-os súlycsoportban Aleksa Ilic,
Szerbiából, pirosban, ellenfele kékben, Eduardo Bernal Molina, Chiléből. On the med in the next pair is 77 kilogram, Alexa Ilic, Serbia, and Eduardo Bernal Molina, Chile. Véget ér az első női találkozó a C szőnyegen. Technikai tussal győz Mérim Jumanazarova, Kirgizisztán. On the men's the winner is Mérim Jumanazarova, Kyrgyzstan.